Melyik a legjobb gin tonic? Na nézzük akkor. Ilyen íze van a gin tonicnak. Ugye ez finom, ilyen elég édes. Ez keserűbb, de kicsit ízesebb. Ez sokkal édesebb volt az első. Nem ugyanazt töltöttétek ki? Jó, érdekes. Kurva nehéz megmondani, mert keserű és keserű köz hogy mondod meg a különbséget? Talán az utóízben van egy kicsi más. Ez nem annyira keserű és sokkal édesebb. Az fix. Amúgy jó, ez ilyen csajosabb. Előre inkább valami keserűbbet. És fú, de nehéz. Ez nagyon keserű. Talán ez a legkeserűbb. Hát ez talán nem annyira finom. Szóval ezt hátrébb hozom. Ugyanúgy keserű, de olyan a szar értelemben keserű. És nem olyan jó utána az utóíz. Ja, ez ilyen nagyon keserű, de ez érződik, hogy ez ilyen minőségibb. Megnézzük ezt. Ez meg a legbasicebb. De amúgy egyre jobban kezdem kiérezni a különbséget. Na, minél többet iszod, annál jobb. Ez fixen szar. Ez olyan basic. Taxit hívünk majd neki. Ez meg az ilyen legerősebb. De melyik a kedvencem? Ez lesz a top. Hát ez elég keserű, az a baj. Ja, hát ez sokkal jobb, mert édesebb. Persze ugye annyira nem az édes jön be, ezért lehet a második helyen lesz. Csak akkor jó, hát ezt megkóstolom még egyszer, de... Ja, hát kurva jó mindkettő, de nekem inkább a kicsit keserűbb. Ezt jobban csipázom, ez meg akkor a második. Ez lenne a végső.